Sziasztok, kedves nézők, üdv mindenkinek! Elsősorban szeretnék köszönetet mondani azért, hogy az előző videómat olyan sokan megnéztétek, és nagyon köszönöm a sok kommentet, és ennek a sok komment egyikének köszönhető ez a mostani videó, ugyanis egy kedves hozzászóló megemlítette nekem, hogy mit szólok ahhoz, vagy mi az én véleményem arról, hogy Japán 500 000 indiai dolgozót tervez betelepíteni Japánba, és megmondom őszintén, hogy amikor én ezt olvastam, ezt a kommentet, akkor én még erről nem is hallottam erről a dologról, úgyhogy nem csak ezért, amúgy is felkeltette az érdeklődésemet, és gondoltam, hogy utána nézek. Megmondom őszintén, hogy nem a végtelenségbe menő utána nézésről van itt szó, de majd meg fogjátok ti is látni, hogy miért nem. Még mielőtt belemennénk ebbe a témába, először is arról szeretnék beszélni, hogy milyen itt a külföldi bevándorló helyzet, a külföldi dolgozók, tényleg olyan sokan vannak-e, vagy esetleg tényleg annyira kevesen vannak-e, hogy Japán milyen ebben az egész úgynevezett migráns témában, hogyan áll ehhez az egészhez hozzá. Tulajdonképpen én is valamilyen szinten migráns vagyok, hál' Istennek én úgy gondolom, hogy az építő jellegű migráns vagyok, a befizetendőket befizetjük, megpróbálunk kulturálisan belesimulni a tömegbe, és nem kilógni, odafigyelni arra, hogy senkit ne zavarjunk. De mindettől függetlenül a témánkkal kapcsolatban azt szeretném először is elmondani, hogy gyorsan megnéztem én is itt egy pár adatot így az interneten, és itt fogjátok látni majd, vagy itt fogjátok látni valahol a képernyőn, hogy 2024-ben, ja igen, ezt bocsánat, meg kell jegyezem, hogy ebben a jelen pillanatban nyilván nem tudok kimutatásokat mutatni, mivel hogy mindig az előző évre számítják ezeket a kimutatásokat. Biztos, hogy van olyan, ami ennél frissebb, de jelenleg én ezeket találtam, úgyhogy szerintem egyelőre megteszi ez is azt, hogy demonstráljam, vagy alátámasszam a véleményemet, és demonstráljam a helyzetet. Tehát az a lényeg, hogy azt írja itt, ez a világosabb narancssárga sáv azt jelenti, hogy hány külföldi tartózkodik az országban jelenleg. Ez kicsivel több, mint 3 500 000, tehát olyan látom, talán 3 700 000 körül lehet. És ebből a dolgozók száma az viszont csak 2 300 000. Akkor felmerülhet a kérdés, ugye, hogy akkor a többi az mit csinál? Akkor a többi nem dolgozik? Ugye itt már felhördülhet az ember. Nem, ez nem így van, hogy nem dolgozik, hanem nagyon sokan például diákok elsősorban, másodszorban pedig nagyon sokan úgy vannak itt, hogy nem munkavállalói vízummal, hanem például házastársi vízummal. Itt nyilván ezeknél a felméréseknél a státuszát nézik az illetőnek, nem pedig azt, hogy éppen mit csinál. Nyilvánvaló, hogy akinek mondjuk házastársi vízuma van, az is például kér egy ilyen engedélyt arra, hogy dolgozhasson. Bogi esetében is egyébként ez pont így van, ugyanis ő az én vízumon keresztül van itt, mint hozzátartozói, vagy mint házastársi vízummal, és ő is engedélyt kap arra, hogy X mennyiségű órát egy héten dolgozzon, full time-ban nem dolgozhat egyébként. Ez is az oka annak, hogy van ez a narancssárga vonal, és hogy lényegesebben magasabb, mint a sötétebb narancssárga vonal. De a lényeg, hogy tehát mondhatjuk, hogy 2 millió, nem tudom mennyi, 200 000 vagy 300 000 dolgozó van itt Japánban jelenleg, és én ezt most csak így gyorsan számológéppel kiszámoltam, ez a 2%-a a japán népességnek, 120 millióval számoltam egyébként a népességet, lehet ennél kevesebb, mondjuk 1,8% vagy ilyesmi. Én úgy gondolom, és ez az összes külföldi, én úgy gondolom, hogy mármint az összes külföldi, aki itt dolgozik, én úgy gondolom, hogy ez nem egy rettentően jelentős szám elsősorban. Másodszorban, amit még hozzá kell tenni, hogy az itteni dolgozókból hányan vannak azok, akik mondjuk tényleg itt is maradnak. Tehát akik konkrétan mondjuk úgy, mint én, például itt tervezik leélni az életüket. Mert ugye az, hogy ebben a pillanatban 2024-ben a felmérés során ennyi külföldi dolgozó volt, ez nem jelenti azt, hogy mondjuk ezek a külföldi dolgozók jövőre is itt lesznek, mert biztos, hogy ugyanazok az emberek. Lehet, hogy ez a szám növekszik. Ez nem azt jelenti, hogy akik itt dolgoztak eddig, azok most is itt dolgoznak, és még többen jönnek, hanem lehetséges, hogy hazamennek, de többen jönnek cserébe. Szóval azért, akárhogy is nézzük, nem mondhatnám, hogy ez a szám ez rettenetesen kimagasló, sőt, valószínűleg egyébként világviszonylatban szerintem biztos, hogy alacsony, európai viszonylatban meg aztán főként.
de úgy gondolom, hogy nem is olyan rettenetesen alacsony. Szerintem ez így ez egy teljesen normál, elfogadható dolog, hogy külföldről ennyien jönnek ebbe az országba egy ekkora népesség mellé dolgozni. Én nem hiszem, hogy a japán emberek munkáját veszik el, én nem hiszem, hogy ez különösebb fennakadást okoz így nem tudom, a japánok mindennapi életében, mint ahogy ezt egyébként a hírekből hallani. A turistáknak a viselkedése természetesen az abszolút egyértelmű, hogy az elítélendő, nem viselkednek megfelelően, ezzel mit lehet csinálni. Remélhetjük csak azt, hogy ez nem vet rossz fényt az itt élőkre, akik viszont tényleg szeretnének mindig kulturálisan megfelelni, és én tudom, hogy mi mennyit harcolunk azért, hogy minket elfogadjanak, és ne lógjunk ki a sorból, és mi tényleg nagyon sokat fektetünk abba, hogy még hogyha a mi alapviselkedésünk, vagy alapreakciónk, vagy alapvéleményünk nem is az, mint nekik, mi ezt szépen elnyomjuk, elhallgatjuk, és próbálunk úgy viselkedni, mint a többi ember, aki körülöttünk él, főként azért, hogy mindenki boldog legyen, ők is, és ezáltal mi is. De visszatérve erre az egészre, ránéztem még egy apró dologra, az pedig itt tanuló diákoknak a száma, ami egyébként szintén egyre növekszik, és most megint, ha jól tudom, akkor rekordot döntött. 336 000 nemzetközi diák volt Japánban 2024. május 1-én. Ez egy 20%-os emelkedés az előző évhez képest, az egy elég komoly emelkedés, akárhogy is nézzük. De a lényeg az, hogy azért ebben a számban, amit itt látunk, 300 000 kapásból lejön ebből a narancssárga sávból, és utána ott van még ugye az, hogy ezek a világos narancssárga tartozó emberek valószínűleg nagy részt házastársak, tehát az egyik fél japán, a másik fél pedig külföldi. Úgyhogy én egyébként nem látom annyira tragikusnak ezt a helyzetet. Aztán itt van még egy másik gráf, amit meg akartam mutatni, ez pedig az, hogy a Japánban élő külföldieknek a nemzetisége nagyjából hogyan tevődik össze, és azt láthatjuk, hogy 23%-ban kínai az itt lévő, tehát mondjuk az 1/4 az itt lévő külföldieknek kínai, aztán 16% a vietnám, és 10% a koreai, ez körülbelül nagyjából kiteszi az itt élő külföldieknek a felét. Tehát, hogyha valaki azt képzeli el, hogy mondjuk külföldiek élnek itt, vagy mondjuk ilyen a rossz értelemben vett migránsok, akkor ne ezt képzelje el. Tehát ebből az előbb megtekintett 3.700.000 emberből mondjuk, mit tudom én, 1.800.000 körülbelül, vagy 1.900.000, az vagy kínai, vagy vietnámi, vagy dél-koreai, tehát konkrétan a szomszédok. Tehát ugyanúgy, mint például, amikor a magyar átmegy Ausztriába dolgozni, na ez körülbelül ugyanaz, tehát ők vannak itt. Aztán utána ott van még a sötétzöld Fülöp-szigeteki, szintén ázsiai ország, de teljesen hót ellentétes kulturális beállítottságú emberek, valamint itt van Nepál, ami eléggé nagy százalékban képvisel, mondjuk, vagy mi ránézésre gondolom, ilyen 8% körül lehet. Megmondom őszintén, még az életemben nem találkoztam soha egy nepáli emberrel, sem Japánban, sem máshol, vagy legalábbis nem tudtam róla, vagy nem tudok róla. Úgyhogy, de egyébként megmondom őszintén, hogy vietnámival sem találkozom olyan nagyon-nagyon-nagyon sokat, és hát kínaival természetesen mindenhol nagyon sokat találkozunk, de szerintem azoknak, akikkel mi találkozunk, a nagy része egyébként turista, és dél-koreaival is megmondom őszintén, hogy nem nagyon találkozom a turistákon kívül, úgyhogy valószínűleg ezek a nemzetiségű emberek szerintem szinte biztos, hogy nagyvárosokban, és inkább Tokióban élnek. Oszakában sem találkoztam olyan sokszor mondjuk Vietnám. Kínaival nyilván természetesen így mondjuk az üzletekben, meg nem tudom így, legfőképp üzletekben, de a lényeg, hogy ha megnézzük ezt, akkor láthatjuk, hogy az Egyesült Államok az egy nagyon picike kis csík az egészből, és akkor itt van az egyéb kategória, azt gondolom, így ránézésre lehet körülbelül egy ilyen 15-16-17%, és ebbe tartozunk például mi is, ebbe tartoznak például az indiaiak is, és ebbe tartoznak például, nem tudom, a közel-keleti, meg afrikai, meg egyéb országokból érkező bevándorlók. Tehát azt mondhatnám, hogy nem olyan rettenetesen sok. És akkor most térjünk rá a lényegre, hogy mi történt itt. Mi volt ez a rettenetes nagy felhördülés ezzel
ezzel az 500 000 dolgozóval, akit beinvitálnak Japánba, közben én is itt nézem a híreket egyébként. Tehát az a lényeg, hogy ez, ha naívan és jó hiszeműen akarom mondani, akkor azt mondhatjuk, hogy ez egy félreértés, hogyha pedig reálisan és ismerve az internetet, akkor pedig azt mondhatnám, hogy ez egy félrevezetés, hírverés, és nem tudom, lájkvadászat vagy ilyesmi. Tehát a lényeg az, most éppen ezt a cikket hozom fel, de meg lehet nézni az interneten, az összes többi cikk ugyanezt fogja írni. A lényeg az, hogy 500 000 people-to-people exchange. Ez azt jelenti, hogy 500 000 embert próbálnak majd Indiával, nem tudom így, hát nem kicserélni egymással, mert ez egy rossz kifejezés, de egy ilyen diák, dolgozó program keretében az elkövetkezendő 5 évben 500 000 embert próbálnak majd megmozgatni. De ez az 500 000 ember, ez nem azt jelenti, hogy 500 000 indiai ide fog jönni, ez azt jelenti, hogy 500 000 ember fog mozdulni, vagy Japánból Indiába, tehát japánok mennek Indiába, vagy Indiából jönnek Japánba. Oké, feltételezem, valószínűleg több lesz sokkal indiai, aki ide fog jönni Japánba, mint japán, aki pedig oda fog menni Indiába, de egyébként ez sem kizárható, főleg azért valószínűleg ennek egyébként van egy politikai és gazdasági háttere, ugyanúgy, ahogy más nagyobb országok, mint például Amerika megpróbálják Kínába áthelyezni a gyáraikat, meg a függőségeiket Kínából Indiába, ugyanúgy van egy sonda gyanúm, hogy Japán ugyanezt próbálja meg elérni ezzel az egész programmal, vagy próbálta meg elérni ezzel az egész programmal, úgyhogy nem kizárt, hogy mondjuk esetleg japán mérnökök, japán, nem tudom, ilyen instruktorok, akik betanítják majd a dolgozókat, azok is mennek oda dolgozni. Úgyhogy ez az egész 500 000, ezt nem azt kell érteni, hogy egy oldalon 500 000 ember majd ide jön Japánba, és nem úgy kell érteni, hogy 500 000 ember majd oda megy, hanem ez azt jelenti, hogy 500 000 lesz az összes létszáma körülbelül azoknak az embereknek, akiket ők az elkövetkezendő 5 évben megpróbálnak A-ból B-be vagy B-ből A-ba mozgatni. Ami pedig az 50 000 embert illeti, arról itt a cikkben azt írja, hogy 50 000 indiai dolgozó lesz az, aki ilyen, azt mondják, hogy highly skilled indiai, az azt jelenti, hogy tehát, hogy ilyen magasan képzett olyan dolgozók, akik valami olyan speciális képesítéssel rendelkeznek, amiből Japán majd nyilván hasznot tud húzni. Mit kell érteni ez alatt? Mérnököket, akár orvosokat, stb. Úgyhogy nem látok én ebben különösebben semmi rosszat. És ezért azt hozzá kell tenni, hogy gyorsan egy fejszámolással ezt nem hiszem, hogy ki tudom tolni magamból most jelenleg. 500 000 ember az hány százaléka Japán népességének, na aki gyorsan tud fejben számolni, az lehet, hogy le fog győzni engem. Azt mondja, hogy az 0,4%-a az 500 000 ember a 120 milliós japán népességnek. Tehát 0,4%-ot terveznek, és ráadásul mondom, tehát 500 000 az nem is az összes, ha mondjuk vegyük 300 000 indiai és 200 000 japán fog mondjuk helyet cserélni az elkövetkezendő 5 év alatt, aztán majd visszamennek a saját helyükre, akkor ez még ennél a 0,4%-nál is kevesebb. És amit ténylegesen képzett dolgozókat, akiket be akarnak hívni, az pedig 0,04, tehát 0,4%, akik itt terveztek. Tehát azt mondom, hogy én nem látom ebben azt a szituációt, hogy ettől most fejre fog állni Japán, vagy ettől a japán kultúra annyira fel fog higulni, hogy aztán mostán örökre elvész, mint ahogy ezt így az interneten több helyen is lehetett olvasni, hogy mostantól ennyi lőttek a japán kultúrának, és a japánok hatalmasat hibáztak. Szerintem ez nem így fog történni. De ráadásul van még egy kis apró változás, az pedig az, hogy a miniszterelnök most már nem Ishiba miniszterelnök, hanem az új miniszterelnökünk, az első női miniszterelnök, Takaichi miniszterelnök asszony, ha így mondják, nem tudom pontosan, bocsánat. Egyébként teljesen mindegy az egyébként, hogy női vagy nem női, inkább a hozzáállása a nemzetközi kapcsolatokhoz, meg a külföldiek beinvitálásához az, ami fontos ezzel kapcsolatban. Külföldi kapcsolatokban nem vagyok én tényleg egy politikai szakértő, csak amiket én is így látok, hallok, olvasok róla, azokat tudom. Azt tudom, hogy nemrég, ha jól tudom, a napokban tegnap előtt, vagy ezelőtt volt Trump elnök
úrral egy közös ilyen, nem tudom, találkozója, ami alapján hatalmas nagy barátok meg pajtások lettek, úgyhogy most az amerikai-japán kapcsolatok azok most újra szárnyra kaptak, ami aztán meglátjuk majd, hogy jó vagy nem jó, főleg így a tavalyi, vagy nem is tavalyi, bocsánat, az idei tarifák után azért ez egy elég kemény dolog, újfent, na mindegy, most ne is menjünk bele, de ami ennél fontosabb, hogy azt mondják, és úgy lehet hallani, hogy a Takaichi miniszterelnök asszony nem annyira pártolja azt, hogy a külföldiek így ellepjék Japánt. Szerintem egyébként megmondom őszintén, hogy senki nem pártolja ezt. Természetesen megint láttam egy ilyen fotót, amiben ezt be is fogom ide nektek rakni, amiben azt írják, hogy a miniszterelnök asszony, nem tudom, acél szigorral, vagy nem tudom, adamantium szigorral fog minden külföldit kiutasítani azonnal az országból, és innentől kezdve lőttek a külföldieknek Japánban. Egyébként ez sem igaz, és ezek nagyon-nagyon-nagyon jó példái annak, hogy minek és miért nem lehet hinni az interneten. Próbáltam csomó olyan nyilatkozatot, olyan interjút, vagy olyan beszédet keresni, amiben ezt ő elmondta volna, nem mondta el sehol, tehát ez nem igaz. Az igaz, hogy az illegális bevándorlókat ugyanúgy, mint ahogy Amerikában, látva a jó példát, hát végül is jónak jó, csak a megvalósítás nem az igazi, de látva a jó példát, úgy gondolom, hogy a japán miniszterelnök asszonynak most ez az egyik nagyobb lépése, hogy az illegálisan itt tartózkodó külföldieket megpróbálják elcsípni és kiutasítani az országból, amivel egyébként egyetértek. Hát ki nem értene ezzel egyet? Ki az, aki azt gondolja, hogy azok a külföldiek, akik itt élnek, és esetleg nem fizetnek adót, semmiben nem járulnak hozzá a társadalomnak, vagy a népességnek, vagy a gazdaságnak a növekedéséhez, sőt, még ártanak is, ráadásul még lehetséges, hogy mondjuk esetleg bűnöznek, vagy esetleg olyan dolgokkal foglalkoznak, mint drogokkal, vagy prostitúcióval, vagy ilyesmi, ami nem tesz jót igazából senkinek. Miért ne utasítanák ki őket? Miért ne? Ezzel én is egyetértek. Hál' Istennek én nem tartozom ebbe a csoportba, úgyhogy nekem ezzel nem lesz különösebb problémám. De ami tényleg fontos, hogy azért ő sem lesz vagy ő szerintem azért nem lesz annyira radikális. Én nem tudom elképzelni, hogy mondjuk a japán kommandó, vagy a japán rendőrök úgy járnának el mondjuk, mint az amerikaiak, de egyébként én pártolom ezt az egészet, hogy tényleg aki illegálisan van itt, az vagy oldja meg, vagy pedig menjen. Vannak olyanok sajnos, amikor tényleg szülőt és gyereket elválasztanak, hát ez az, ami egy nagy kihívás lesz majd, hogy ezeket úgy megoldani, hogy az emberség és az emberiesség az megmaradjon, de ne szenvedjen kárt mondjuk az állampolgár, meg az állam. Ez egy nehéz szitu, de mindegy, ez a videó most nem is erről szól igazából. A lényeg, hogy ez a terv, ez az indiai terv, ez megjósolhatatlan, hogy most ez hogy fog alakulni majd az új miniszterelnök asszony alatt, úgyhogy nem kizárt egyébként, hogy az egészet lelövik a fenébe, de nem kizárt az is, hogy megtartják, mert azért mégiscsak highly skilled laborers, vagy tehát ilyen magasan végzett dolgozók mérnek ellenének, az mindig kell, és egyébként a Takaichi miniszterelnök asszonynak az egyik beszéde során ezt ki is emelte, hogy igen, fontos az, hogy a munkaerőhiányt azt megpróbáljuk orvosolni, de az is fontos, hogy az illegálisan itt tartózkodókat pedig eltávolítsuk az országból, amivel megint csak szintén egyetértek. Tehát ő is azért tisztában van nyilván ezzel a problémával, akinek ki ne lenne tisztában ezzel. Nem feltétlenül úgy fog lecsapni rá, mint ahogy ezt az interneten mondják, és nem biztos, hogy véget fog vetni ennek az egész indiai dolognak. Tehát én erre csak azt tudom mondani, hogy az internet az egy nagyon-nagyon jó dolog. De például ez most egy nagyon jó példája ennek, hogy leírja egy ember, amit félreolvasott, aztán utána ezen indulatosan felhördülnek többen, és utána pedig szépen, mit tudom én, a többi ember pedig rástartol erre az egészre, és azt mondja, hogy aha, megosztom, és onnantól kezdve az egészből lesz egy ilyen hatalmas hírfélrevezetés. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy még mielőtt tényleg mindenki megoszt valamit, vagy az első indulatával ráugrik
és azt mondja, hogy ez valami eszméletlen, és hogy úristen, és hogy így meg úgy meg amúgy, azelőtt nézzen utána. Nézzen utána, hogy tényleg így vannak ezek a dolgok. Megmondom őszintén, hogy nekem is, amikor ezt az első, amikor a kommentet kaptam, akkor körülbelül szerintem egy ilyen 5 perc telt el, tehát talán még annyi se, 1 perc talán, hogy kitaláljam, hogy ez nem igaz. Továbbá, amikor megnéztem ennek a képnek a nem is tudom, hátterét, vagy az eredetiségét, az is körülbelül 1 percbe derült, hogy kihámozzam, hogy ilyet nem mondott. Úgyhogy úgy gondolom, hogy szerintem ez mindenkinek nem csak hogy lehetősége, hanem inkább talán egy kicsit, még ha nem is kötelessége, de azért valamilyen szinten fontos tényleg azért, hogy az emberek utána nézzenek annak, hogy tényleg amit én megosztok, az valós-e. Mert lehet, hogy nem én írtam, de onnantól kezdve, hogy megosztom, onnantól kezdve, hogy reagálok rá, és egyetértek vele, onnantól kezdve az én kezem alól kerül ki. És nem azt mondom, hogy az emberek nem tévedhetnek, én is biztos, hogy ebben a videóban is volt sok tévedés, vagy sok olyan dolog, amit félremondtam, ez egyértelmű, és hogyha valakit félrevezetek ezáltal, akkor nyilván annak vállalni fogom a következményeit azáltal, hogy mondjuk esetleg megírjátok, hogy tévedtem, és akkor azt fogom mondani, hogy ja, bocs. De úgy gondolom, hogy azért az indulatokat egy pillanatra mindig egy kicsit félre kell tenni ilyen esetben, akármennyire is jól esnek, és a mi szemléletünket is talán egy pillanatra félre kell tenni, és meg kell vizsgálni objektívan a tényeket, vagy a híreket, amennyire lehet. Nyilván van nagyon sok olyan eset, amiben nem lehet eldönteni. Ezek alapján, hogy ennek a hírnek az esetében mondjuk ez pont el lehetett dönteni, hogy ez nem úgy volt, hogy 500 000 indiait be fognak invitálni. Úgyhogy csak ennyit akartam elmondani, tényleg így a híreknek, meg az olvasás, vagy a hír megosztás, meg a hírolvasás, meg a hírértelmezésnek a kapcsán, és csak annyi, hogy nyugodjatok meg. Nekem egyébként megmondom őszintén, hogy semmi bajom az indiaiakkal, meg őszintén szólva aztán életemben talán szerintem 10 indiaival találkoztam, de hogyha 500 000 indiai valahol megjelenne itt Japánban, én nem hiszem, hogy valószínűleg különösképpen kiszúrnánk, de hogyha 50 000, és ráadásul nem is azt mondom, hogy gyári dolgozó vagy útépítő, azt meg aztán főleg nem fogjuk kiszúrni, úgyhogy szerintem ennek az egésznek az 500 000 indiais hírnek semmilyen valóság alapja nincs, vagyis hát volt, csak el lett ferdítve. És köszönöm szépen, hogy megnéztétek, és hogyha van esetleg ilyen kérdésetek, amiről úgy gondoljátok, hogy szerintetek nem így van, de aztán lehet, hogy mégis, akkor tegyétek fel, mert akkor lehet, hogy így nem tudom, tudok beszélni róla egy videóban, hogyha én is tudom rá választ. Van olyan, hogy nekem is csak internet ismereteim vannak. Még annyit tudok elmondani, hogy egyébként itt nálunk Himejiben is nagyon-nagyon sok ázsiai vagy közel-keleti külföldit látni mostanában, ugyanis van a közelünkben egy japán nyelvű iskola, ahol nagyon sok diákot tanítanak, és nagyon sokuk dolgozik egyébként kombiniban például, és semmi probléma nincsen belőle. A japán családoknak az élete nem változott meg, a himeji családok, a himeji iskolák, a himeji akármilyen helyzet, semmi nem változott meg attól a körülbelül 30 embertől, aki néha itt végigbiciklizik az utcán, meg attól a 10 embertől, aki itt a kombiniban néha dolgozik 2-3 órát, és elad nekünk, mit tudom én, egy forró csogit. Szóval ezekhez azért így kell hozzáállni. Biztos természetesen tudom, hogy Tokióban más a helyzet, de Tokió, amint ezt az előző videómban is mondtam, azért nem a világ közepe és nem egész Japánt reprezentálja. Úgyhogy így álljunk ezekhez a tényekhez, és nagyon köszönöm, hogy megtekintettétek ezt a videót. Jó hosszú, vagy jó sokat beszéltem, de ez van, ezt kell szeretni. Na szevasztok, szép napot kívánok mindenkinek. Bye!